Hát tele a szád. Van ám hangod. Új. Jaj, de uncut a szeme. Kislánynak Nézd meg ezt a gyönyörű. Hát nem igaz. Hát ő most rosszalkodik, érted? Ebben egyszer megáll. Ha kifogyott, az húz belőled. Nem tudta, hogy ordítsa, vagy a kaját várja. Lori. Jaj, édes vagy te. Csillag. Arra ordítsa a kamerába egy kicsit. Csillag. Hol van apa? Kis csillagja? Szia, cica. Kis csillag. Kis csillag. Hát, hogy fér ennyi héz bele, nem igaznak. Huncut szemű kislány. De most rosszalkodik. Igen, az vagy, huncut szemű, igen, te vagy. Muncut a Dóri, Cica. Huncut. mert a fára megy. Dóri, figyelj! Csibe! Huncut a Dóri, mert a fára megy. Csicsi szépen fölé. Egyenesen. Dorika? Csicsi föl. Dorika? Úgy. Ez véletlen, ez nem igaz. Egy éves köröket. De itt kint Dorika? miközben nevettünk Dorika? rajta. Felmászott a Ekkora fára. kis helyen 5-6-szor leült, föláll, de küszkölött és mindig föláll. Dorika? Megbotlott valami. Dorika? Felmászott De a aranyos fára. volt. Leesett? Leesett? Leesett a sárba. Jaj. Huncut a Dóri.